kaptunk egy papírt, dokumentumot, amit nem vagyok jogosult nyilvánosságra hozni, azt hiszem. Majd meglátjuk, hogy mi lesz ennek a sorsa. Ami arról szól, hogy befogadták az ukránok 800 milliárd dolláros igényét. Tehát van egy ukrán igény, hogy az Unió adjon a következő 10 évben 800 milliárd eurót, és egy olyan dokumentum, amelyik azt mondja, hogy jó, ez legyen így, és terveket mutat be, hogy ez hogy kell előállítani ezt a pénzt. Ami lényegében egy eladósodás jelent. Ketté bontja 500-ra és 300 milliárdra, első lépés, második lépés, és beszél arról is, hogy a 800-on túl még egy 700 milliárdos hadikiadás is szükség lesz a következő 10 éve. Tehát ezt nem tudom, hogy eredménye, de mindenképpen atombomba jellegű melberúgás volt, hogy azt hittük eddig, hogy az ukránoknak van egy ilyen igényük, az Unió meg majd próbál esetleg valamit kifarolni, vagy lágyítani, vagy csökkenteni, de nem. Úgy, ahogy jött Ukrajnába az igény, befogadták az egészet.